Most vesz meg ott a piros. Meg ott van a repszelő. Hol a Teo? Most nadrágja van a Teónak. Figyelj, meglátta a nadrágot, ide. Oda a Teó. Na, tudjál, gyerünk. Te Teó, igen. Jaj, kapott Teo, vigyázz. Nézd, hol a Teo? Ott a Teo, nézd. De te is, mert annyira beleütött. De gyere kínál, de Annyira kapcsolta, te megkültöztem magát, látod? Ez a félmű nem le róla. De jó! Nagyon kell babáros, akkor nem látom. Jó. Most már tetszik a kacsa. Tetszik? Tetszik ez a nagy kacsa? Lapos tudás. Ja, Tinti. Hol a fa? Tinti, ez fáj. Aha, fáj. Ott szorozzál, mint a Teó, azért nem fázik a Teó, mert már úgy bele lenni minden hullat. Figyelj csak, vidd egy kicsit kijebb, itt langyosabb, és hát ha hozzászokik. Anya, ez nem lehet meg. Jó van, babám. Ne igál, kicsit. Annyira belejött a Teó. Mira, már gyerünk vizet adtam. Megint.